Ez a rohadt Kalifornia. A francnak kellett ide jönnöm. Ez az utolsó megbízásom. Itt a nagy finálé. Azt tettem, amit kellett, és nem kérek bocsánatot. Te mit mondanál el magadról? Nekem nem nagyon szoktak bejönni azok a szerepek, mikor más valakit játszom. Nem szólok egy szót sem. Hazudsz. Remélem elégedett vagy a Tessék, cirkusszal, amit mondtam, hogy nem rendeztél. bírod ki szó nélkül. Ne fogd vissza magad, döngölj a földbe. Mi történik itt? Na jó, még maradt egy kis időnk, gondolkozzunk. Kell, hogy legyen valaki, aki segít rajtunk. Igen, de ki? Szóval nem hagy nyugodni valami. Hé! Lejjebb a fegyver. Talán nem tudsz róla, de én már nem lopok. Ti barátoskáim, oltári nagy szarban vagytok. Én itt életbevágóan fontos dolgokról próbálok beszélni, és magát csak ez érdekli? Maga az alkalmatlan ember az alkalmatlan helyen és alkalmatlan időben. Erről szól az élet. Miért próbál minden áron kinyírni? Hiába öreg ember, nem gyors vonat. Ti nem tisztelitek a törvényt. Én sem tisztelem ezentúl. Hogy mint? Joe Christman az új társad. Már csak ez hiányzott. Lili Dallas világjegy. Ezt neked! Ups. Nem hiányzik nekem egy harmadik gyerek! Nem vagyok gyerek! Boldogan éltek, még meg nem haltak. Ez közeli. Hogy én mennyire utálok! Mindig van egy pici szar a húsban. Ezt nevezem szerencsén. Hát nem a szerencséd miatt vagy börtönben. Te csak egy producer vagy! Gyerünk! Keresse meg a fiút, és kérem, hogy adja át a gyámhivatalnak. Előtted áll még az egész élet. Egy idő után leszoksz az érzelmekről. Oda át, nyitott szemmel aludtunk. Bármelyik pillanatban meghalhattunk. Ha fel kell áldoznunk egy embert a cél érdekében, akkor meg kell tenni. Isten elhagyta Afrikát. Kutyátlan pasi leszek, ha felnövök! Szánalmas egy alak leszek. Gondolj egy helyre. Egy különleges helyre. Szerinted melyikünk van jobb helyzetben pillanatnyilag? Elég szarul fest. Rendet kellene tenni. Ki a cél? Fel kell adnod magad! Nyuki. Biztos, hogy tudsz olyat, aki megtanít bunyózni? Fej vagy gyomor? Gyomor. Hely, rossz irányba ültél a nyeregbe. Nem az irány számít, hanem az, hogy ki ül a nyeregbe. Hogy van az én régi cimborám? Menj a picsába! Menj a francba! Lazítsál! De jó formában vagy. Showtime! Innen nem juthat ki nélkülünk! Rossz fiúkat kergetek és kapok el.
Mindenféle rossz kép. Every gambler knows Ennek meg mi baja van? that the secret to surviving Elnök akar lenni. knowing what to throw Mindig ilyen önző volt? Mindig. When the whole Jaj, anyám! Vény csóka vagy az ég szerelmére, keres valaki korodbelit, és éljetek normális életet. Ha jót akar magának, mindenek előtt szerezzen be egy pisztolyt. Mikor voltam én utoljára beteg? Hozzuk össze a nagyfogást, hogy meggazdagodjunk. Csak a kis emberek hiszik, hogy létezik a csúcs, amit el kell érni. Én ezt a hitet választottam. Elkészültél? Zágudeszka, jég és bárdul. Mi a pék faszának? A kurva életben! 1996 a múlt? Nem, 1996 a jövő. Nem is lehet az időben utazni. Várj! Te ölted meg Bin Ladent? 2 golyó a szívébe, 1 a kompjúterébe. Ez nem neked való. Bukj le! Nem felelsz ezért a srácért. Akkor ki felel érte? Most elmondom a titkomat, jó? Hogy akarsz segíteni? Ha nem is hisz nekem. Harminc évig szolgáltam és védtem. 30 év balhé, könyv, félelem, vér és diadal. A feleségem és a lányom csak úgy eltűnnek! Minden következmény nélkül! Kérem! Tudod egyáltalán, mit jelent az, hogy hűség? A feleséged is ezt kérdezi tőle. Még egy szívességet kérek. Ilyen icipicit. Ha nem beszélsz, nem segíthetek, Marty. A családra. Szép. A családra. A családra. Úgy hiányoztatok. Segít nekünk? Most mennem kell. Apa, ne! Ó, Isten! Beküldünk valakit tárgyalni! Akar még valaki tárgyalni? Máskor is csináltál ilyet? Vannak nagy pillanataim. Szép döglesztő zöld szeme van. Yippee-ki-yay, baszhatónak! Ajaj! Remélem szerencsét hoz.